Cuki úr, kérem, ki kell mennem. Maradsz a helyeden, Müller. Kis dolgot végezni. Nem pofázunk, Müller! Nagyon kell. Azt mondtam, nem pofázunk, Müller. Istenként, mi lesz velem? Hogy nem szégyelli magát, undorító. Miért? Maga talán nem szokott. Mit csinálja? Krónikus hólyakurutom van. Foly! Emberi dolog, kérem. Pofa be! Kérem, én erről orvosi igazolást tudok felmutatni. Igenis. Pardon. Na, folyácák, folytassuk a labbajtuk. Igenis, Cuki úr, tessék kérdezni. Kus Müller, majd ha akarok, kérdezek, Müller. K. Müller a nevem, ha szabad figyelmeztetnem, K. Müller. Nem szabad. És ha Müller helyett csak annyit mondok, hogy mű, akkor az a neved, hogy mű. Meg vagyok értve? Már hogy ne lenne megértve, Cuki úr, kérem, velem lehet beszélni. Én megelégszem azzal is, hogy mű. Sőt, mondok magának valamit, egyenesen tetszik. Mű! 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 Priska, ne tenne a különrejzuma! Ki bőg itt te? Te bőgsz, barom! Tedd el az avokádat, mert belénereztek egy omot. Ez kihallgatás, és nem tehéllegelő. Hallatlan! Miközben a Cuki úr beszél, ő alszik. És közben rontja a sanszainkat a Cuki úrnál, kérem. Én elhatárolom magam, engem ne tessék egy kalap alá venni ő vele. Mondja! Maga képtelen egy percig hallgatni? Maga beszél, pont maga! Aki folyton csak szónokolt, mielőtt ide kerültünk. Be nem állt a szája, hogy az értelmiségi elitnek kell átvenni a vezetést. Meg hogy ki kell szorítani a társadalmi primitivizmusokat. Micsoda? A priuszosokat ki kell szorítani? Vagyis hát azt értette ez alatt... Nem kell nekem megmagyarázni, tudom én magamtól is. Akinek priusza van, az ki kell szorítani. Kire céloztál, professzorká? Kérem, itt valami súlyos véreértés van. Én nem konkrét személyekre céloztam. Én a primitivizmusról, mint szellemi magatartásról beszéltem, csak úgy általában. A szellemi magatartásról ma van bajom, professzorká. És amikor a múlt rendszerbe minden áldott reggel Isten tiszteletre hajtottak a smasszerek mi, minden áldott reggel, ott álltam a kápolna közepén és szólóztam. Me a pulyka, me a pulyka, me a taxiba pulyka! Mi a szellemi magatartás, ha nem ez? Errefelé, apuskám, ha tudsz! Megkérhetném az urakat, hogy ne keverjék a vallást ebbe a vitába. Rendkívül ízléstelen. Az Isten tisztelet szent dolog. Hely, amikor összegyűlik a templomban a nép. Pap kántál, meg ceberálja a misé. Mi meg ott állunk, jányok, legények, kikentve szépen ünneplőbe. Hely, ne garítom! Hús! Professzor, azt kérdezem tőled, aperitív, hogy van-e szellemi magatartásom, vagy nincsen? Kérem, én szeretném még egyszer leszögezni, hogy egészen van-e más kategória... vagy nincse? Na, erre feleljen, ha tud. Minden szellemi magatartás, kondíciószínek van anya... Van. Van, kérem. Van ki egészen. Önnek van szellemi magatartása. Hangosabban! Önnek van szellemi magatartása! Na ugye, hogy elismerik. Világszerte mindenütt elismerik. Ön is tanúsíthatja, a saját fülével hallotta, hogy el lett ismerve, igaz? A méltóságos mi lesz? Hallottad vagy nem? Nem vagyok süket. Tehát? Elismerte. Persze jellemző. Hogy érti ezt? Jellemző az értelmisége. Semmi tartás, semmi... történelmi tradíció, gyökértelen népség. Ha kaptam a revolver, ön is fújja a kötelező penzumot. Csak hogy én egyedül fújom. Maga meg az előkelő őseivel együtt, a déd papákkal, meg a déd mamákkal együtt. Hát ez a különbség méltóságos. Mit papázak ezek itt? A méltóságos kifogásolja a kisúr állásfoglalását és a déd papáira hivatkozik. Miféle déd papáira? Kérem, ha megengedi, ez egy magántermészetű vitám ezzel a... Hogy is hívják magát? Kis, méltóságos uram, kis. Mit képzelnek ezek itt?
Nem karácsonyi beszélőn vagytok a gyűjtőben. Hanem a cuki úr kihallgatásán. Csöndet kérünk. Na, kinek van itt a dédpapája? A kis úr mondta, hogy... Neked van dédpapád, azt mered állítani? Kérem, én ezt csak úgy mondtam, kvázi szimbolikusan. Van vagy nincs? Feltehetően volt, kérem? Feltehetően volt neki. Nem volt. Nem volt? Már hogy lett volna? Nem volt, meg vagyok értve. Bizonyos biológiai meggondolások arra kényszerítenek, hogy rapaszkodjon. Szóval volt! Nem volt, dehogy volt! Ki állítja még, hogy volt dédpapád? Nekem nem csak, hogy déd atyám volt, ez genealógiai szempontból szinte egyenlő volna a nullával. Én az őseimet vissza tudom vezetni egészen a 13. századig. A gótai almanakban megtalálhatok az őseim. A gótai almanakban? Jó könyv, ismerem. Az én édesapám néha egy kámülle olvasta még annak idején. Album! Könyv, kérem, amiben azok az ősök fel vannak sorolva. Az én édesapám néha egy kámülle olvasta még annak idején. Fel vannak sorolva az ősök? Méltóságos, te látta? Mit kérem? Hát azt az albumot, amiben az ősök, szóval azt a... Látta? Látta. És? Benne vannak az őseim. És? Egészen a 13. És? Nem értem, mire gondol? És az én őseim? Na, bocsásson meg, de hogy lehetnének a maga ősei? Miért ne lehetnének az én őseim? Kérdem én, miért ne lehetnének a cuki úr ősei? Ez nevetséges, ezt nem gondolhatja komolyan. Nevetséges? A gótai almanakban csak régi, patinás, teljesen tiszta vérű... Jó vér! Nagy vér! Sejje mit jelentőni! A ló meg a barom is jobban húz, ha jó a vére! Ideg a lidom! Kus! Most a történelembe járunk, te bugris! A történelembe járunk, és ő lóról meg baromról rittyentőzik, hogy megáll az ember lesz-e. Na, méltóságos. Szóval az én családom az nem platinás család, mi? Nem platinás, hanem patinás. Azaz régi, ősi veleti. Értem én, mit magyarázol? Tehát? Mit tehát? Láttad vagy nem láttad? Benne van vagy nincs benne? Hogy láthattam volna és hogy lehetne benne, amikor... Azt akarod mondani, hogy nekem egyáltalán nincsenek őseim? Elődjei bizonyára vannak, de ősei ugyebár ebben az értelemben. Jó, megnézted te azt? Te méltóságos. Jó. Biztos, hogy nem láttad? Nem. Gondolj még egyszer utána! Gondolj utána! Biztosan ott van, azt csak elnézted! Hogyan kell azt kikeresni? Családfa szerint. Apai meg anyai ember. Ja. Ja. De hiszen a méltóságos nem is tudja, hogy hívták a cuki úr kedves szüleit. Azért nem emlékszik. Hogy hívták a kedves édesapját, cuki úr? Nem tudom. Akkor talán anyai ágon, hogy hívták a kedves édesanyját? Nem tudom. Értem. Pardon. Az a gyanúm, öregem, hogy maga nincs benne a gótai almanakban. De én benne akarok lenni. Te vér, pazári majom, majd én megmutatom neked, hogy benne vagyok. Felállj! Állj fel, mert beléd eresztek egyet! Falhoz! Mozgás! Na! Kezeket tarkóra! És most gondolkozz, félkegyelmes. De jól törd a fejed, ahogy csak tudod. Emlékszel már, mi? Nem tudom, mire kellene emlékezni. Dehogy nem tudod, apuskám, dehogy nem tudod. Majd de mindjárt eszedbe juttatom. Majd mondtak bűnre, kiolvasd azt a izét, a vaterot! Néha egy kármű. És ő sem látta az én őseimet. Mi nem mesélte? Mesélte? Már hogy nem mesélte volna? Másról sem beszélt, mint a cuki úr őseiről. Egész legendákat regélt a cuki úr családjáról. Szegény jó édesapám néha egy kármű. Hát lehet az ilyet elfelejteni, kérem. Ha Müller emlékszik, hogy a faterja olvasta, akkor az hogy létezik, hogy te nem láttad, te méltóságos? Kérem, ez
Nyilvánvalóan téves információ. Mindenki látta, csak pont te nem, mi? Utoljára mondom, gondolkozz. Háromig számolok. Egy. Nonsense. Kettő. Abszurdum. Há? Láttam. Mit láttál? Az őseit. Hányan? Sokat. Nagyon sokan? Nagyon sokat. Finom ősök voltak? Finom ősök. A legelőkelőbb család, mi? A legelőkelőbb. Müller, milyen is szokott lenni egy ilyen előkelő családnak? Előneve. Egy-két előneve. Ha, nekem hány előneve volt, te méltóságos? Egy. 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 Müller! Mit mesélt a paterod, hány előnevem volt? Kettő. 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 Csak kettő? Miket beszélek össze-vissza, ki vagy az anyam? Tíz volt? Tíz? Tíz, pontosan tíz. Biztos? Mérget tehet rá, cukjú kérem. Szóval hány előneve volt a méltóságos? Tíz. Volt még másnak is ennyi előneve? Nem volt. Tehát nekem volt a legtöbb előnevem. Igen. Tehát nekem volt a legtöbb előnevem. És még vitatkozik. És te? Benne vagy? Benne. Nem vagy benne. Nem vagyok benne. Egyetlen szaros ősöd sincs benne. Egyetlen ősöm sincs benne. Szaros ősöd. Szaros ősöm. Leülhetsz. Köszönöm. Méltóságos uram, most mittek vagyunk. Szépen fújta a penzumot, ahogy megmondta. Egy fia őse sem maradt. Beszolgáltatta őket mindegy szálig. Most itt állunk, mind a ketten pőrén ősök nélkül. Hát nem szép dolog az egyenlőség? Tök fej! Ezért most ki kellene hívnom párbajra. A történelmi pillanat éppen megfelelő lenne egy párbajhoz. Magával nem párbajozom. Bajozni akart a kapuskája. Párbaj, Istenem. Koma, szeretné egy kis párbajt látni? Ha? Egy kis cirkusz, mi? Hökök én arra. A fatornyos falumat azt szeretném én látni. Ugyan menjen már a fatornyos falujával, hát ezek már csak a műnév dologban léteznek. Ne mondjon már ilyet az úr, ott lakom én, ott az én hazám. A fatornyos falumban. Igazán? Hol, miféle falu ez? Rezervátum. Kicsoda? Rezervátum van. Ott szép ám csak az élet. Pátyul a határ. Kigöndörödik a búza. Vesz meg a sikét, nem akármilyen sikét. Hazai sikét. Csű! Ez már döfi. Gunnyog a tiktó. Csicsog a fitfa. Fitfall a kátyú. A tinókfal humbázik. Eljuská! Látnak-e még tégedet? Folytassa csak! Folytassa! Mi a nyavaja az a rezervátum? Egyszer jöttek a városból valami turbánosok, taxival. Turbánosok? Így hívják őket, turbánosok. A városból. Talán urbánusok. Úgy is lehet el. Szóval jöttek a városból ezek a turbánosok, aztán mondták, hogy na emberek, mától bújjanak gatyába meg szűrve, az asszonyok meg vegyenek lokolyát meg ködmönt, mert ez most rezervátum. Aztán mentek is tovább a
fekete taxival. És aztán? Azóta szivárványos az életük. Árvalány van, darumadár, pitykésedik már a határ. Hé, Luska, látlak-e még tégedet? Folytassa csak, de azért termelnek, ugye? Ajaj, már reggel 8-kor kezdődik az előadás. Miféle előadás? Aratás, répa egyel, Stucerna Billikum a kutatóknak. Miféle kutatóknak? Én biz nem is tudom, valami kór van rajtuk. Kór? Kór. Miféle kór? Főkór vagy micsoda? Főkór? Úristen! Talán folklór? Úgyis lehetne. Hülyének néztek a puskáiba, azok élettek mindjárt olyan angol kort, hogy atokódultok. Nem mi rajtunk van a kór instálom, hanem a kutatókon. A rezervátum, vagyis hogy mind egészségesek vagyunk, mint a bitmak. Patornyos falumat még egyszer bejárnám. Azután nem bánom. Elpatkolok Ádám. Ej, Juska! Látnak-e még tégedet? Ki anya vagy az Juska? Juska? Hát a szerető nincs áll. A szerető? Beszél róla. Milyen? Barna szemű, barna hajú, melyes. Melyes? Nincs olyan több kereke világon, vagyis a járásban. Melyes? Mondja földikém, melyes? Bofozivatal lesz Müller. Igenis, pardon. Szóval azt mondod, melyes. Ajaj, ekkora. Fogtad már? Hát éve óva. Hányszor? Vasár és ünnep. Hogy fog? A bimbózásnál. A bimbózásnál? A templomban elkapom a keszkenői. Érti az út? Ah, értem, értem. Az esti csirdöngölőnél kaphatja csak visz. Eljárja a veszős burukkat, én bakvarkozok közben, ő meg tikózza magát jobbra-balra, a többi jány meg legény körbe. Szutyom! Szutyom! Ez már az! Micsoda? Hát amikor megfogod a mellét. De hiszen előbb még föl kell süvetülni a kutatutymót, csak azt kellett a bimbózás. Világos, hogy előbb még a kutatutymót fölsüvetelés húz. És akkor megfogod! De megállt! Úgy belemarkolok, csak úgy töpök! Töpök! Töpök, amint töpök. A taxi duba, hát nagy vérű vagyok, azért. Nagy vére van neki, csak rá kell nézni. És aztán? Aztán lemegyünk a bozoltba, leheveredünk. Na jegyezze az úr, mert én nem mondom még egyszer. Mondd már, bennetek a bozoltba! Mondd, mit csináltok a bozoltba? Hát, beszélgetünk instán. Beszélgettek? Ahogy illik. Semmi más. Mi más hol? Hát egy kis izé, tudod? Jó, arra gondol az. Nem lehet, még instálom, nem lehet. Még nem lehet. Mert még nem volt kapaváltás, addig nem lehet csak utána. Minek ehhez kapa? Mert még nem takarítottuk be a hüszméket. Jegyzi az. Persze, egy gyűszmék. Hát így. Süket, süterák! Hé, koma! Vedd le! Mi? Onnét azt az aktát! Azt a... Azt! Ne tessék már tőlem ilyet kívánni is! Fogd meg, ha mondom! Na, hogy fognám meg én ezt a pucérfehér lépet? Röstellem én azt! Vedd le, míg szépen beszélek! Nem fogtam én még soha ilyet instál! Hé, Iluska! Ez művészet, te barom, mit csóhajtotó! Fogd meg! Még mennyire, hogy művészet, mintha élne, megfogjam. Fúj! Az a szabor pornográf! Pornográfot is hoztak a kutatók? Pornográfra vették fel a nótákat, amiket énekel.
Nem fonográf volt az életem? Úgy is lehet. Fogd meg! Na! Milyen rossz sebet csinál, ki nézzel? Pucolt ki neked! Hogyan? Vedd el a zsebkendődet, ülj le és pucolt! Nem csináltam én még soha ilyet is. Gondolt, hogy az iruskád! Belőle valamit, hé? Még eldörgöli az egészet. Ne pucoljam tovább. Papa, nem ül le! Igen. Fényes már? Hé, süket vagy? Fényes már? Fényes már, cuki úr, fényes már! Nyugasd, ül le, de baj lesz! Igen. Add ide a szobrot! Add ide, meg kinyírnak! Hajja, adj már oda azt a szobrot a cuki úrnak! Adj már oda a szobrot, mert ebből baj lesz! Ezt ne... Azt! Nem adom én! Micsoda? Most már megszakom lassan. Olyasféle, mint az én iluska. Azt mondtad, hogy a te iluskád ilyen mellyes, meg olyan mellyes. Úgy is van. És ez? Igaza van az úrnak. Nem pótolja az én iluskámat semmi. Na látod, tedd ide. Hé! Hey! Na! Micsoda műérzék! Én ilyen műérzékkel még nem is találkoztam, amilyen ő benne van, mármint a cuki úrban. Szóval azt mondod, melyesebb? Kicsoda? Hát az Iluska. De melyesebb van. Hey, Iluska! Látlak-e még téged? Nem látod. De zsét. Nem látod és nem is láttad soha. Hama, hogy ne láttam volna a szeretőm? Nem a szeretőd. Ha. Az én szeretőm. A maga szeretője? Az enyém. Gyas istergős ámbitusát neki! Ne mondjon már ilyet az úr, mert én olyat teszem! Hát én szeretőm és kész! Kész? Nincs az kész! Dehogy van kész! Nagy volna kész! Még hogy az én iluskám! Az én iluskám! Az én iluskám! És az én szeretőm! Az én iluskám! Ki lesz vitatkozni? Világos, hogy a cuki úr szeretője mindig is az volt a cuki úr. Én csak hallgatom magát itt, hogy miket beszél össze-vissza. Keszkenő, meg rittyentő. Én már régen akartam szólni, de gondoltam, ne szólj szám, nem fáj fejem. Hallatlan, hát így beszélni a cuki úr iluskájáról. Most ki pofázik itt, te vagy én? Természetes, hogy a cuki úr pofázik. Szóval kicsoda ez az iluska? Az én szerelmetes szeretőm! A te szereted, és akkor az én szeretőm az kicsoda? Ez onnan tudja! Tudom, hát vigy eszedbe jutott a falhoz! Ne féljus! Nem adlak indíj! Falhoz! Nem adlak, nem én! Falhoz! Menje már a falhoz, mert baj lesz! A kácos út. Ha végig megyek rajta, én. Kezeket fel! Piros pingös napján ártalak meg téged. Kezeket fel! Én a gombóról bukartam, de szeretem azt a barnát. Ne félj, Ilus! Nem adlak én, Ilus! Tus! És most ide figyelj te, rozmarinszál!
Kivéletes leszek, mert a népviselettől mindig meghatódom. Vagy megmondod az igazat, hogy az Iluska az én szeretőm, és mindig is az volt, és akkor kapsz egy holdföldet, vagy pedig lelőlek. Választat. Ne félj, Ilus! Nem adlak én tégedet! Még hogyha leszakad az a csillagos ég, akkor se! Egy holdföldet. Gyorsan a puskám, gyorsan! Kataszte. Kataszte, édesélyes, mert a Stukker már csiklandozza a tenyerete. Abba bityök magot is vethetnék. Forgóba. Hol bityök magot, hol meg tavaszi kunkó. Az egyik évben, ezt a másikba, azt forgóba. Mi ez te? Nem lelki gyakorlaton vagyunk. Szóval azt mondta egy hó. Egy hó. Kataszte. Kataszteri. De aztán jó zsíros föld legyen a... Szeretőd ez az Iluska? Nem. Nem is volt soha? Nem. Nem is láttad soha? Nem én. De azért csak tudod milyen? Melyes? Olyan, amilyen nekem kell? Olyan. És kinek a szeretője? Magáé. Egyedül az enyém? Egyedül a magáé. Leülhetsz! De aztán jó zsíros föld legyen! Leülni! Szabad kérdeznem, hogy van a nagysos asszony? Miféle narancsos asszony? Tetszik tudni, a Cuki úr hölgye. Nem veszi tolakodásnak a Cuki úr Iluska. Nem bizalmaskodunk, Müller. Isten őrizzen, én csak úgy gondoltam, hogy olyan értelemben... Hogy... Addig turkálsz a magánéletembe, Müller, amíg felveszed az utolsó kenőcsöt. Egyes. Kitartás dolga az egész. Ha kitartás van, minden van. Egy. Van szellemi magatartásod? Van? Van. Mindenki elismeri. Kettő. Vannak őseim? Vannak. Vannak. A legelőkelőbb családból származom. Ki gondolta volna? Három. Van egy csajom, méghozzá nem is akármilyen mellyes. Van? Van. Négy! Tartaléknak itt ez a nudlista spiné. Mi kéne még? Mi kéne még? Én megmondom, ha megengedi. Mi az? Halljuk. A kulcs. Kulcs. Milyen kulcs? Hát amire itt mi tulajdonképpen mindannyian várunk. Várunk? Igen, hogy leakasszuk a kulcsot, kinyissuk a kaput és kimehessünk együtt. Ott kint aztán minden rendbe jönne, nyissuk! Ja, hogy ez a kulcs? Igen, akasszuk le, nyissuk ki a kaput, hiszen ez valamennyiünk érdeke. Az öné is természetesen. Az én érdeke? Persze. És ugye hát nem is észszerű. Nem! Nem, hát amikor csak itt lóg a kulcs, kérem. Leakasztjuk és azonnal... Szerintem például meg kell talán, nem kell leakasztani. Nagyon jó helyen van, ahol van. És ti is jó helyen vagytok, ahol vagytok, és én is jó helyen vagyok, ahol vagyok. Meg vagyok értve. Te sadist!
nagyon kellemes így együtt. És a Cuki úr társasága? Ajaj! Egy élvezet, kérem. Minden szavából csak tanulhat az ember. Na persze, ha netán esetleg mégis, ha a Cuki úr megunná, persze én maradok, kérem, bármeddig boldogan, de ha a Cuki úr megunná, hogy mindig a képünket nézi, akkor esetleg lehetne szó arról, hogy persze gondos mérlegelés után, nem csak úgy Hüvele Balázs módjára, szóval akkor esetleg kinyithatnánk a kaput. Ha a Cuki úr megunná, hogy mindig a képünket nézze. Ha én megunom, hogy a pofátokat nézzem, akkor belétek keresztek egyet és kész. És nem fogok nektek kaput nyitogatni, mint egy ócska házmester. Meg vagyok értve. Már hogy ne lenne megértve, Cuki úr, kérem. Velem lehet beszélni. Én... kérem... nézem... Na! Figyeljen rám, fia! Beszéljünk okosan, hiszen férfiak vagyunk. Volt maga katona? Nem volt rá idő. Bellakó voltam. Mindegy, mindegy, de lehetett volna. A katonaságnál legfontosabb a fegyelem. Ha fegyelem van, minden van. Hallgasson rám, fia. Én itt most szívesen átveszem a parancsnokságot. Átveszed? Át. Hogy egységbe tömörítsem és fegyelmezetten kivezessem magukat. Mit szól az ajánlatomhoz? De mi bazári bajok te? Engem akarsz átejteni, mi? Engem a cukit a szuteréből, mi? Leülni! Á, pedig igaza van az úrnak, hogy ki kéne innen mennünk. Hát hogy fogom én megkapni azt az egy hót fődet, hogyha örökkétig itt nyomom a széket? Aztán meg ki fogja azt nevetni, bütyök maga? Arról nem is beszélve, kérem, hogy az elemi humánum is azt követeli, hogy... Tuss! Kérem, én egy szót sem szóltam. Leülni! Meg sem mozdultam. A kapu zárva marad. Igen? Mi kéne még? Megvan! Valami jó koszt kéne! Első osztályú kaja, fia! Hogy milyen igaza van a Cuki úrnak? Én is majd felfordulok az éjségtől, csak úgy popog a szemem. Mi leszünk? Segíthetek valamit, Cuki úr, kérem? Na, nem bánom, Müller. De aztán el ne bízd magad. Én elbízni magam? Hová gondolt, Cuki úr? Olyan nem létezik. Hát akkor csoszogj oda, Müller, a kredenchez. A kredenchez? A kredencet tetszett mondani? Igen, mi bajod vele? A kredenchez? Ezt nem tetszik komolyan gondolni. Dehogy nem, Müller, gyerünk már! De hiszen a kredenc az... Mi van vele? A kredenc az ott... Meg bárki! Ott van a másik oldalon. Na és? Hogy én menjek oda? Hasonlj már oda, Müller! A kredencig? Eljövj el, Müller, elfogy a türelmem! Bocsánatot kérek, Cuki úr, de én egy óvatos ember vagyok. Hát, ha rosszul hallottam, hát, ha tévedek. Hadd kérdezzem meg még egyszer. Mit? Tessék nekem még egyszer hangosan elismételni, hogy én most menjek oda egészen a kredencig. Müller, te most menj oda egészen a kredencig. Ez igaz. Nem hallottál rosszul, hogy én most menjek oda egészen a kredencig. Szabadság. Istenem, micsoda mozgási szabadság. Csámpázol már. Megyek már, Cuki úr, kérem. Bocsánatot kérek, Cuki úr, de szédülök. Bocsánatot kérek, hogy várakoztatom a Cuki urat. Szédülök. Micsoda szabadság. Micsoda mozgási szabadság. Mindjárt elmúlik, Cuki úr, kérem.
Felíts meg! Igenis. Na! Aki kaját, piát adott, annak neve legyen áldott. Ámen. Málcsej. A nagyanyád! Nóta! Jöjjön ki, ó Budára, egy jó durós kutára, a keppelségben skambli szól, és ott lehet csak inni jól. Az asztalt álka balka, és vajta jók az alka, és málom. Első csók után megáll, de jó lesz. Jöjjön ki Ódába, egy jó túrós hára, a kedvességbe Sramli szól, és ott lehet csak inni jól. Húst! Nyeles húst! Jöjjön ki, ó! Sam!
Kedves egészsége! Na, hordd vissza az edényeket, Müller! Aztán coki vissza a helyedre, mert még a fejed beszáll a dicsőség, Müller! De mi a jó Isten lesz, Müller? A törvényes rend helyreállt. Kezdjük a konszolidációt! Végre! Legfőbb ideje volt, méltóságos uram! Mondhatom, már nem sokáig bírtam volna tartani magam, de ellenálltam. Büszkén vallhatom, hogy a legnehezebb időkben is ellenálltam. Méltóztassék ezt számításba venni. Maga ellenállt? Érdekes, én észre sem vettem. Akkor maga nem figyelt eléggé. Nagyon el volt merülve. Szeretném tudni, hogy miben volt annyira elmerülve, csak nem abban, hogy szellemi támogatást adjon neki. Fúj, Müller! Fúj! Szép dolog, mondhatom, szellemileg kiszolgálni ezt a... És közben belerugni egy igazi ellenállóba. De emellett ma már nem lehet csak úgy szó nélkül elmenni, de nem ám. Azok az idők elmúltak, kérem. Úgy van, egyszer s mindenkorban elmúltak. Most olyan idők következnek, amikor a nemzet glóriája, géniusza, vereckéje, izéje, Satöbbi. Müller, most mesélje már el nekem, hogyan volt maga ellenálló. Ne passzon meg ettől az élvezettől. Micsoda kérdés.
hogy én hogy voltam ellenálló, hát megállt az ember, ez hát nem látta? Hol van maga, hogy nem látta, amikor mindenki tud róla? Tegyük föl, hogy nem láttam. Vagy ki vagy a memóriám, tehát? Most kezdjek el hencegni? Hencegje, Müller! A nemzeti öntudattal büszkélkedni nem bűn, hanem kötelesség. Komolyan mondom, röstellem magam. És talán arra sem emlékszik, amikor ez a cuki a szuterénből megcsonkította a nevemet, és kijelentette, hogy ezentúl Müller helyett... Micsoda megaláztatás! Egyszerűen csak mű lesz a nevem, és én mégis bátran vállalva minden kockázatot továbbra is Müller maradtam, sőt, K. Müller. Ez igen, Müller. És amikor ez a cuki agyon akarta lőni a méltóságos urunkat, talán nem szökött könny a szemembe? Nem láttam. Lehet, hogy maga nem látta, mert nagyon el volt merülve. Csak hogy én befele sírok, kérem. Én nem szoktam túrnézni a bánatommal, engem ez itt mar belül, kérem. A történelmi falsors megtanít egy nemzetet befelé sírni, és keményebb lesz tőle, acélosodik. Bravo! Bravo! És arra sem emlékszik, hogy mit vittem oda neki az asztalra? Fejedelmi ebédet, ha jól emlékszem. Fejedelmi? Azt hiszi, hogy csak az a sült csirke volt ott a kredencben? Egy frászt? Volt ott pulyka is, és én mégis csirkét vittem neki, hogy zabálja azt. És nem burgundit töltöttem neki, hanem egyszerű kadarkát. Pedig volt ott burgundi is, na ez mit szól? Szólni sem tudom. Na látja, persze. Sorolhatnám. Nem még. Kell, Müller! Én meg vagyok győzve. Mondják csak, uraim. Maguk alkudoznak egy éveredő nemzet gondjaival? Bocsánatot kérek, mély tisztelettel, méltóságos uram, de mégiscsak fantasztikus, hogy az embernek bizonygatnia kell, ami pedig olyan világos, mint a nap. Na, minden tisztázunk, minden tisztázunk! Mondja ki is, hogy is hívják magát? Kis. Méltóságos uram, Kis. Ez a világ legbonyolultabb neve. Kérem, ne fáradjon azzal, hogy megjegyzi. Igen, igen, Kis. Mintha már hallottam volna ezt a nevet. Előfordul. Ez egy olyan név, ami előfordul. Ugye, ugye? Az én memóriám sohasem csal. Mondja... Kis. Kis. Nem szolgált maga véletlenül az énezgedemben? Személy szerint aligha, de mint Kis úgy általában bizonyára szolgálta. Ugye maga? Az én memóriám sohasem csak. Olyan memóriám van, mint egy lónak. Persze, agas telivéve gondolok. Na persze, én sem egy otromban muraközire gondoltam. Pedig az a jó, a muraközi. Ekkora tompora van néhe. Piave. Tessék? Piavénál szolgált az ezetemben. Bizonyára ott is. Egy Kis mindenhol szolgál. Nagyon derék. Várjunk csak. Rémlik valami. Mintha Dobertónál is. Nem maga kapott el, amikor a fejsebben meg lefordultam a lóból? A rabselivér volt? De milyen a rabselivér? Az egyik csikóját a velszi herceg lovagolt, hát persze még a háború előtt. A derbi királynéja volt. Így hát akkor, kedves izém, Kis! Kedves! Kis! Derék. Nagyon derék. De lehet, hogy a nagypapám volt, aki elkapta önt a lóról. Vagy a dédpapám. Sosem lehet tudni. Mindegy, fiam! Mindegy! Méltóságost az ő dédpapája kapta el. Mikor lebukott, arabstenivér volt. Mikor volt arabstenivér? Mikor a velszi hercegnek meg az angol királynőnek viszonya volt a derbi. Derbi? Ott, Doberdónál, kicsit északnyugatra. Az ott csupa mondén fürdőhely. Piave, Doberdó, derbi. Mi az, mit akar? Méltóságos uram. Nagy méltóság, uram, erre a meghatóan szép és felemelő pillanatra vártam. Na, csak kivel?
méltóságod nagy szíve és mély emberi megértése. Csak bátran! Ellenállási érdemeimre való tekintettel méltóztassék nekem engedélyt adni. Halljuk már! Hogy kimenjek az illemhelyre. Tessék! Nagyon kell, méltóságos uram, nagyon kell. Ezt megvéseli? Én már azelőtt is próbálkoztam, de hát az akkori embertelen rendszer... Elég volt. Rendre utasítom ezért az arcátlan modortalanságet. Méltóságos uram, kétségbehető helyzetben vagyok. Én erről orvosi igazolást tudok felmutatni. Már látni? Leülni. Ja? Pardon. Látja, nem megy ez olyan könnyen. Az élet bonyolult, barátom. Most örül. Boldog mi? Hogy boldog vagyok, az enyhén szólva túlzás. Egy kis csöndes költői derű. Ennyi az egész. Magából csak úgy árad az ember gyűlölet. Belőlem! Belőlem a humanistából! Ismerem a maga humanizmusát, az Isten mentsen meg tőle. Ugaim! Fiaim! Bajtársak! Hogy is mondják csak? Egység belül az erő! Stimmel! Hát akkor pucoljuk! Mi? Hogy mit mond? Azt mondta, csoszogjunk innét! Mire várunk? Hogy ért ki ezt, fia? Hát nem maga mondta? Ha átteszi a parasztokságot, egységbe tömörít és kivezet minket. A teljes összeomlásból. Nem az összeomlásból, hanem azon az ajtón. Miért vezetném ki magad azon az ajtón, amikor végre rendet tudunk teremteni? Már bocsásson meg! De hadd emlékeztessem, hogy én is így értelmeztem a szavait. Javaslom tehát, nyissuk ki a kaput, és menjünk ki az ajtón. Én itt szót sem szóltam semmiféle ajtóból. Az egység a lényeg! És azt most megteremtjük! Fogunk! Igaza van, méltóságos uram, az egység a lényeg. Van ennél fontosabb? Megkezdjük a konszolidációt! Tiszta vizet öntünk a nyílt kártyák közé! A történelmi idők vastag a csattogva száll a fejünk felett! De mi acélos tekintettel nézzük az egészséges nemzeti vér bugyogását. A mi ősi lelkiségünk szent csatatér, melyen a felforgatás hazafiatlan szelleme fűbe halt, fiaim Piave, Doberdo. Derbi, éljen a Velci herceg! Helyes, látom, értik, mire gondolok. Na, hát akkor kezdhetjük. Kezdhetjük. Először is fel kell számolnunk mindenfajta káros nyugtalanságot. Maga mit ízek mozogott hajtom? Viszket a lapockám. Ez nem indok a fegyelmezetlenségre. Húzza ki magát! És nem mozogja. Jól nézek ki, ennek bolhája van. Méltóságos uram, ha átugrálnak rám a bolhák, én már előre megmondom, hogy nem az enyémek. Csak ahol ugrálnak a bolhák, akinek a vérét szereti! A mi vérünk keserű a történelem viharaitól, tehát magyar ember nem bolhás! Hát ez attól függ, milyen bó! Városi vagy vidék? Nekem szok lenni bolhám, de az jófajta vidéki bolha, szereti a jó erős vér! A nemzeti bolha az más! Az természetesen megtűnt! Na! Maga, mit ízek mozog már ott megint? Viszket a lapockám! Nem hallottam, mit mondtam az előbb? De hát ő is! Csak! Húzza ki magát! És ne mozogjon! Az ő bolhája nemzeti bolha! Vakaróz csak, fiam! Igenis, altábor, szernagyú! Hát ugor! Folytassuk a történelmi jogfolytonosság szellemében. Hallott itt valaki a gótai almanakról? Méltóságos uram? A
Az én édesapám Néhai K. Müller jól ismerte. Néhai. Ez egy miféle előnév? Nem előnév, kérem. Csak nem pénzért vásárolhat ezt a lehetetlen előnevet. Hová gondol, méltóságos uram? Nem akarok én idegen tollakkal ékeskedni, az ilyesmit nem lehet megvásárolni. Valaki vagy ősi, vagy nem. Nem igaz? Helyes. Nagyon helyes. Hogy hívják magát, fiam? K. Müller. Méltóságos uram, K. Müller. Müller. Nem magyarosított név ez? Az apját hogy hívják? Meghalt már. Ez derék. Néhai K. Müller. Megint egy Néhai? Nem Néhai, csak éppen meghalt már, de nem Néhai. Lehetséges, hogy magának majd engedélyezem ezt a Néhai előnevet. Hálásan köszönöm, méltóságos uram. Méltóságos uram, kötelességemnek érzem jelenteni, hogy van itt valaki, aki abba a bizonyos gótai almanakba jogtalanul betolakodott. Egy bizonyos illető, kérem. Ez igaz? Én kérem szépen, én úgy kaptam azt az ősnemességet, kérem szépen. Kitől kapta? Hát nem emlékszik. Na, mit dadog itt? Kitől kaptam? Majd ellátjuk a baját annak a gazembernek. Magától. Méltóságos! Méltóságos, uram! Méltóságos. Maga adta nekem önként, nem emlékszik? Így. Azt mered állítani, te csirtefogó, hogy én adtam neked. A szemembe mered mondani? Úgytuk már talán erőszakkal. Még hazudsz is, te sefredék! Felállni! Rám lett tukmálva! Eperstől! Statáginban! Rám lett tukmálva! Kérdetem az ítéletet! Kötél általi halál! Te igazság, rám lett tukmálva! Előbb add vissza a jogtalanul bitokolt ősnemességet! Rám lett tukmálva! Azt mondtam, add vissza! Visszaadom! Mivel helyrehoztad, amit vétettél, jutalmul a kötél általi halált, golyó általi halálra vettem. Falhoz! Ez nem igazság! Menjen már a falhoz, mert baj lesz önnek! Rohadt egy világ! Maga mit izek mozogod? Dehogyis én ülök, mint a cerek. Maga vakaótik vallja be! Én megmondtam, méltóságos uram. Annak ugrálnak magára borák, mi? Hát, mi tagadás? De nem tőle. Ha nem? Tőle! Ez biztos? Igen, méltóságos uram. Mint a halál. Érzem, nemzeti bolha. Ezt mindenki mondhatja. Úgy van, minden esetre lelő. Ne! Méltóságos uram, ne! Te sem már! Megvan. Jól van, fiam. Derék, nagyon derék. Tetszik látni, hogy... Jó lesz vigyázni. Vigyázni? Az nem kifejezés, hogy én mennyire vigyázok, méltóságos uram. Piám! Nem! Dobeg! Nem! Mellette! Debbi! Hadi okkal! Derék! Nagyon derék! Éjjel!
Te sem már mondani. Mikor indulunk? Indulunk? Induló? Csak utána. Fiaim. Fel. Fel. Vitézek! Fel, fel, vitézek a csatára. Nuntak, indulj, hála és! Fel, fel, vitézek a csatára. A szent szabadság volt a mára. Lépjük, indulj! Megdörög az ágyú, csattog a kar. Ez lelkesíti csatára a magyar. Ustára, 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 azt kérdeztem, Instálom, hogy mikor indulunk ma? Hogy mi? Hogy mit kérdeztél? Hogy mikor indulunk ma? Hova? Hát oda ki? Oda ki? És miért akarnál te oda kimenni? Hogy bevessem a földemet bütyök magam. Földet? Miféle földet van neked? Hát kaptam én egy... Hogy jó zsíros szántó! Azt akarom bevetni bütyök maggal, örökkétig itt nyomom a széket, barlagon marad. Te földet kaptál? Kitől? Hát én súrdó. Tőlem? Hát aki ott itt abban a székben. Itt földosztás volt! Kaptam egy hót kadasztanit. Lefoglalom. Lefoglalja? Akkor már mehet vissza a rezervátumba. Visszaszolgáltatni a jogos tulajdonosnak! Ja, a jogos tulajdonosnak? Akkor nincs baj, hát az én bónék. Azt mondtam a jogos tulajdonosnak! Értem én is, tálom már, hogy neked. Hát nem érted, hogy nem te vagy a jogos tulajdonos? Hát ki? Én. A történelem jogán. Ki lehetne az őseink vérével öntözött szent haza földje? A föld az é, aki megöntözi. Ki mehet? Csak hogy én nem adom. A juss az juss! Csak nem akar a történelemmel szembeszállni, barát. Szembeszállok én mindennel, hogyha jussomhoz nyúlnak. Szembeszállok én még a Belzebubbal is. Belzebubban lehetséges, de egy revolvercsővel. Pápázsíros földecske. Helyes, helyes. A szolgálatait majd megjutalmazom. Az ő szolgálatait? Bocsánatot kérek, méltóságos uram, de egy fontos bejelentést szeretnék tenni. Majd később. Előbb. Helyre kell állítanunk a jogrendet. Konszolidáció csak tökéletes jogállamban lehetséges. A föld, tehát az enyém. Megértetted? Csak hogy én nem adom. A juss az juss, inkább meghalok. Helyes, te mondtad. Statáriumban falhoz. Nem adom a jussomat! Menjen már a falhoz, mert baj lesz. Ebből tényleg van. A juss az juss, inkább meghalok. Meg lesz, fiam, meg lesz! Falkóz! Kezeket talkolom. Szóval, kié a föld? Az enyém. Tésor, várjon! Várjon! Legalább adja vissza az én Iluskámat, még mielőtt meghalok. A kicsodádat? Az Iluskámat. Az ki? Az én ringófarú szépséges szerető. Az én turbékoló galambod. Turbékoló galambod. Ez szép. Ez majdnem olyan szép, mint egy törzsgyakáros magyar nóta. Rendben van, megkapod. Megint enyém az Ilus? Az én ringófarú szerető? Az én rozmarin szálam, az én bintyőként! A tiéd, fiam, a tiéd! Falhoz. Kendő, kendő. Csipkés szélű kendő. Ezeket talkolva.
Hely, Iluskám! Látlak-e még téredet? Nem valószínű. Isten veled, kicsi fődem. Hely, de most már kivek majd be, vityök magga a tégedet. Tessék! A földre mondja! A méltóságos földjére. Ez igaz, a ki fogja bevetni? Most meghaltam már, vagy még élek? Na, fordulj ide, fia! Hottomban én már ne forgolódok, kimegyek a temetőbe. Ide figyelj, fiam! Akarsz-e bütyök magot vetni? A tavaszikunkor se rossz. Mondják, jó hozama van. Akarsz-e tavaszik... Micsoda? Kunkor, tavaszi kunkor. Akarsz-e tavaszi kunkort vetni? Én, hát én éppenséggel akarnék, de nem lehet. Miért nem? Mert a ténysúr agyon lő. Ugyan, ma fia? Ne vedd úgy a szívedre. Derék legény vagy, majd eljössz hozzám zsellérnek, és beveted a földet, bütyök maga. Én? Te? Persze, hogy te. Az a... Ringó falu... Vizéd az abcsik. De, jó, hogy is igen. Az Iluska, kérem tisztelettel. Az a bazsalikom pintyőke, hely! Az meg elszegődik hozzám belső titkos szobalánynak. Hadd szabadjon ez a szegény balsorsverte nemzet. Jó? Neked pedig adok egy előnevet. Hogy hívnak, fiam? Bártok. Térd el ide. Márton. Máton. Vitéz. Bütyökfalvi. Kunkor. Márton. Márton. Na, menj a helyedre. Kész, bütyök fa. Kunko. Márto. Konszolidálódunk! Konszolidálódunk! Müller! Tessék! Fúj! Fúj! Méltóságos uram! Egy fontos bejelentést szeretnék tenni. Van itt valaki, aki most méltóságodnak csapja a szelet, de azelőtt nem így beszélt, sőt, mondhatnám épp ellenkezőleg. Na, hagyj csak, hagyj. Először is, szellemileg kiszolgált bizonyos primitív irányzatokat. Szellemileg? Csak nem intellektuál? Én idáig nem is akartam elmenni, de ez is ráillik, most már elmondhatom. Elég szomorú dolog, kérem. Tehát intellektuál vagyis, defetista. Még ennél is rosszabb. Könyveket ír. Könyveket? De hát felforgató. Meg falukutató, azt beszélik róla. Folklórpecér. Szakarok. Mit mondjak, utálja a lovakat. Rá sem bír nézni egy arab sterivérre. Schweine bagás! Donnerwetter Crucifix! Du! Ez szép busztusos munka volt, Müller. Felállni. Méltóságos uram. Csönd! Utálj a lovakat! A statár... Nem, méltóságos uram! Én csak a sörös lovakat nem szeretem. Egy igazi arab serévén láttál nekem, könyvben ámadnak a személy. Mert allergiás a lószagra. Méltóságos uram, ne! Nem. Ezt innen fogom lepuffantani. Kényelmesen. Falhoz! Méltóságos uram, esetleg... Falhoz! Méltóságos uram! Ki rakta ide ezt a disznóságot? Nem én! Méltóságos uram, nem én! Maha! Ezzel bocsánat, méltóságos uram! Adj ide! Adja oda neki! Ne adja oda neki! Tessen leülni!
Tessék parancsolni! Várja önt a szék! Tessék, tessék! És? Itt van, kérem! Iluska? Tudj! Virágzik a tök. Meghal, akit megütök. Hey! Vannak is várvába szárakum. Kivirított az utcárakum. Szeretője, ha nem látja, harmadnapos hideg rázza. Kumma, kumma, kum. Kumma, kumma, kum. Kumba, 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 kumba. Állj itt! Lejjön ide, rövvest! Mi a baj a magán? Javaj a törésem! Ezek kérem... Nóták. Nóták? Ezek nóták? Igenis, méltóságos, illetve instálom. Hallott már valaki ilyen nóta? Ne ugye, hogy senki! Sose voltak ezek nóták! Mert én nem ismerem! Csak a magyar nóta a nóta! Az a nóta, hogy azt mondja! Hagymási Péter! Hagymási Pál! Vagy az, hogy küldök néked egy nápolidat! Vagy az, hogy kombiné, kombiné, csepkés kombiné! Igen, igen, csak teljesen össze vagyok zavarodva, ki vagy az anyag. Énekeljem ezeket? Minden? Csak gondoltam, hogy kedvétre elné benne a méltóságot, instálom. Renkő! Előbb megnézzük, mi van a szénában. Mivel kérem, tisztelettel? Szénában! Ja, hogy a szénában, hát abban van. Van benne, hajaj! Micsoda? Ez az, attól függ. Mitől? A helyzettől, mindig a helyzettől. Tudja maga, hogy mi az a széna, vagy csak papulázik itt? A széna, kérem? Hogy ne tudnám? A széna az egy kazal, kérem. Az a kérem? Akkor a bogja micsoda? A bogja. A fogja szalmából van, csíplés után nő a tarlól. Fogodjba! Városi! Flaster kukac! Kozmopolita! Pedig tudom én, kérem, tudom, tudom, csak össze vagyok zavarodva. Az az igazság, hogy nem bírom tovább. Nem bírok koncentrálni.
Micsoda? Nem bírok koncentrálni, szeretnék kimenni az toalettre. Hova? Oda kérem. Ja, a budiba! A budiba. Eddig ugyanis nem tudtam elérni. Minket, kis embereket ugye mindig elnyomnak, de most, hogy végre ön került a székbe, elérkezett a várva várt fordulat. Nem lehet! Nagyon kell. Nem lehet! Kérem, én azt nem bírtam! Másik alkalmat, kérem, mert azt kell tenni, talán helyenre! Inkább beszéljük meg az indulás feltételeit. Indulás? Milyen indulás? Hát, ugyebár az a kis föld, ami a maga tulajdonát képezi, fiam, az a jó zsíros földecske parlagon hevel, be kellene vetni bütyöt maggal. Miféle földről beszélve? Hát az az egy hold jó fekete földecske. Egy hold? Kataszteri kérem. Egy hold földről papolnak maguk, amikor az egész, minden az egyén. Van eszük. Egy hold földdel kiszúrnák a gazdulám szemét, amikor az egész, minden, de minden az övé. Ott szánt és vet, ahol akar. De ott csak! Kiszántjuk a városokat is. A városokat? Minek az a sok bűnös város? Föl kell szántani, aztán be kell vetni bütyök magukat. Hallgasson rám, fiam. Én... honfoglaló őseim vérével ölköltem a szent haza földjének szemetetét. Én is megvetem a várost gyökértelen gyülevész polgáraival és a külvárosok söpredékével. Jól mondja, fiam, Szodoma ez nem más, Szodoma. Na de hát, mi lesz a villanegyeddel? Mi lenne? Őszántjuk azt? Álljunk meg egy szóra, fiam! Én is ott lakom. Fog azért azt teremni a silányabban is. Hogy lépek ki a villámból, ha körül-körül minden beleszlete bigyak maga? Sehogy se lép ki a villájába, hát nem lesz ott villa. Tessék. Annak a helyét is felszántjuk. A villámat nem engedem lerombolni. Senkinek sincs joga! Eket el ide, eket! Semmi más! És megjavul a világ! Bocsánat! Ha szabad kérdezni, mi lesz a nemzeti könyvtárral? Számomra érthető okokból ez a legfontosabb. Mekkora épület? 5 emeletes. Tele rengeteg értékes könyvvel. 5 emelet. Az meghagy. Hál' Istennek. Jó lesz idózó! Tessék? Szép, magas épület. Jó lesz idózó! De kérem, ez lehetetlen az a rengeteg értékes könyv, kérem, én tiltakozom! Na ne féljen, a könyveket majd kidobálj! Tessék? Csak útban lenne a silózásnak. Kérem, ez lehetetlen, ez barbarizmus! Azt is vetünk bele! Ez lehetetlen, hát legalább a legértékesebbeket hadd vihessem el a lakásomra. Minek vinni? Hát
hogy megőrizzem az utókornak a lakásomon, jó ember! Megőrizni meg a lakásán, amikor azt is felszánt! Hogy az én lakásomat? Jó vicc, majd pont az ő lakása maradna parlagon. Nem, ezt nem tehetik velem, én tiltakozom! Kérem, nekem van ott egy nagyon értékes lepkegyűjteményem. Hiába! Kell a fő! Kérem, a lepkegyűjteményem már csupa... Hagyja már, abba menj! Baj lesz! Egy csupa értékes ritkaság. Ritkaság, ritkaság. És az nem ritkaság, hogy felszálltjuk a várost. De fölá! Mint a háder, menkő! Mindjárt is kezdhetnénk, csak hangulat kérem én. Nincs magukban valami jóféle virtus, mit dolgatják itt az orrukon? Atya ezt, Müller, nem kell. Bocsánatot kérek. Én visszavonom a tiltakozásomat a Nemzeti Könyvtárral kapcsolatban. Bizonyos felsőbb érdekek aspektusából tekintve a dolgot, a silózás az egy nagyon fontos dolog. Sőt, mondhatnám az egyik legfontosabb. Szóval én egyetértek. De rég beszélj! Ennek fejében azonban szabadna kérnem, hadd kaphassam vissza a lepkegyűjteményemet. Nem! De kérem csak, semmiség az egész, hát beszaladok, kihozom... Ha én megvárnám, amíg mindenki széthurcolja a ritmókját, sose kezdhetnénk el a munkát! De csak beszaladnék, kihozom... Nem szalad be sehová, és nem mondd ki semmit, megmondtam! Üljön le! A lepkegyűjteményem, kérem szépen! Hogyan már, döglött hernyó? Na most, lesz hangulat, vagy nem lesz? Nem tud itt valaki zenét? Hé! Csókó! Meg olyan művész félének látsz! Én! Tud meg a harmonikázt? Én! Hát akkor menjen oda, szállj harmonikázt, aztán játszunk valamit! Azon! Valami jó frisse! De hiszen ez nem szállj harmonika! Nem ő? Hát még hogy nem száj harmonika. Hát akkor szeretném tudni, hogy micsoda. Csak rá kell nézni. Gyerünk, sógor, gyerünk, a sörét bácsi, majd a szavár, komad! Pillanat! Ha, pillanat! Gyerünk! Kérem, itt szokott lenni olyan, hogy nyomom, és akkor szól. Szokott olyan, nyomom, és nincs. Szokott olyan... Na fújja, csógor. Na pillanat! Pillanat! Thank you.
Végre! Ez a pillanat is elérkezett. Kibékeltük, de megérte? Hinni kell valahogy, hinni a kibontakozásban. Tanár úr, én szállítok magának egy ilyen éjszakai pillanatot, tanár úr. Humanizmus, kérem, nem is akármilyen humanizmus, emberi humanizmus. Eszmények kellenek, az idealizmus egyeket hozta. Professzor! Maga pont olyan, mint a kedvenc szegedis masszerom. Ahogy az tudta nyitni a cellahajtót, az olyan volt, mint Szent Ferenc. A Sisi? Tudom, tanár úr, tudom! Visszamegyek a rezervátumba. Vasárnap bakfalkozok megint. Emberséget. Az emberiségnek mindig ez volt a jelszó. Nézzétek, hát nem kiköpött Szent Ferenc. Iluska, újra látok téged. Ugyan. Most aztán kibontakoztatjuk a nemzeti géniuszt. Szépen leakasztjuk a kulcsot. Kitárul az ajtó. Való végén vár Rózsa. Kilépünk és belélegezzük a jó friss levegőt. Gyerünk! Maga tüleljön! Várjanak! Mielőtt kinyitom a kaput, valamit még el kell intéznünk. Ja, hogy elintézni valamit, már azt hittem, hogy itt maradunk megint. Egy kis megbeszélés az ugye sosem árt. Cirka, mégsem mehetünk ki úgy, mint a birkák. Csend! Én csak le akartam szögezni, hogy egyetértek. Miről is lenne szó? Arról, hogy mielőtt kinyitom a kaput, előbb likvidálom magukat. Tessék! Egy-egy golyót eresztek mindegyikükbe. Mármint őket tetszik érteni, ugye bár? Nem is csodálom, ahogy a kis úrral szemben viselkedtek. Ne röpögjék, Müller! Nálam nem megy sokra az ilyesmivel! Kérem engem, ne tessék egy kalap alá venni ezekkel, hát tettem én valamit. Mondom, hogy ne erőlködjék, Müller! Kérem, itt valami félreértés lesz. Nekem rosszak az idegeim, én erről orvosi igazolást tudok felmutatni. Ne tessék engem ilyen helyzetet hozni, kérem. Ne strapálja magát, Müller! Én nem vagyok olyan szentimentális lélek, mint a maga cuki barátja. És a humanizmus, amiről mindig beszél? A humanizmushoz elszántság kell. Mind a négyen golyót kaptak! A humanizmus nevében! Nonsens! Csak úgy, minden indok nélkül, mirni. Majd megindokok! Ezt tető dolog, alig vártuk, hogy magak erőre a szépen! Most akkor hazamegyünk, vagy nem megyünk haza? Az a gyanúm már nem. Mindig más mondanak az embernek, a cifra rossz sem se érti az egész. A gyerünk, Müller! Indulunk! Hová? Egy kis túrára, a más világra. Kis úr, kérem, már is nem lehetne... Nem! Miért velem tetszik kezdeni? Miért pont én vagyok az első? Tessék inkább belekezdeni! Miért kezdeni máshol? Ott a sor eleje! Ugye, Müller! Fölállni! Kis úr... Esküszöm, hogy... Valasz! Elveszti a leghűségesebb emberét, én sziklaszilárdnak kitartam. Vaduljon meg! Kis úr, kérem! Ezeket tartóra! Kisok, ne! Kisok, vegyetek! Kisok, vegyetek a vészébe! Az emberiesség nevében! Ez az utolsó kívánságom! Mindenkinek joga van az utolsó kívánságához! Ez nem nemzetközi szabály! Ha nem bánom, Müller! Menjen! De gyorsan! Gyerünk gyorsan! Nem mondja, hogy nem voltam magával humánus. Hálásan köszönöm. De nehogy azt higgye, hogy megúszta. Én tényleg lelövöm magát. Nem úgy, mint ezek. Természetesen, kis úr. Utána, boldogan! Gyerünk magunkat itt, fősorakozni gyorsan. Falhoz már vágyom a friss levegőre.
Nagyméltóságos uram! Nagyméltóztassék a falhoz fáradni! Azt hittem, van önben annyi belátás, hogy ne betemedjék! Miért ne betemedni? Mert én vagyok a kétbalkezes intellektuel. A kétbalkezes lenyű, aminek maguk kikiáltottak. Aki nem tud meghúzni egy ravaszt. Hát én be fogom bizonyítani, hogy meg tudok húzni ezt a ravaszt. Ha csak ezért csináljam, nem ér meg, én hajlandó vagyok kijelenteni, hogy elhittem, hogy meg tudja húzni azt a ravaszt. Majd méltóságom nagyon boldoggá tesz! De nekem küldetésem van. Meg kell teremtenem az értelem uralmát. És aki az utamba áll, azt én lelöm. Ezért minket, hogy úgy mondjam... Igen! Ezért! Valahoz! Elkerülhetetlen? Elkerülhetetlen. Na, sok! Gyerünk felállni gyorsan! Én... Maga hát, gyerünk gyorsan! Olyan csúnya játék ez. Azt hittem, hogy most, hogy egy ilyen nagyeszű, tudós ember lett az úr most, most majd szépen hazamegyünk. Aztán bevetjük a földünket bütyök maggal, meg ölelgetjük az Iluskánkat. Hát nem sóhol. Nincs se Iluska, se tavaszi kunkor, csak golyó van. Golyó és kész. Én új életet akarok kezdeni. Én is. Hát kezdhetnénk egy. Én! Egyedül én akarok új életet kezdeni. És aki az utamba áll, azt megsemmisítem. Én a maga kertjét is bevetném. Falhoz! Cuki uram! Tessék a falhoz fáradni. A finom, művelt ember. Igen. És ezért nem lett véleményem? Maguk mind úgy nyilvánítják a véleményüket, hogy valakit lelőnek. Csak az én világom maradjon elvont. Csak az én véleményem maradjon abstrakció! Válasz! Gyilkos! Ó, milyen kényes lett egyszerre! Ha én állnék ott, nem lenne ilyen kényes! Pedig értem, nagyobb kár lenne. Mert én vagyok a fauszti ember. Ha ugyan már hallottak ilyesmit. Én a tökéletességre törekszem. És aki az utamba áll, azt megsemmisítem. Ez az igazi humanizmus. Tiszta és kegyetlen. Értik? Értem. Tabula rázát akarok! Tabula rázát akarok! Valósz! Forduljanak meg! Ezeket tartok! Emberek, van egy javaslatom. Hallgassanak meg, mint öreg tapasztalt katonák. A revolver egyenlő távolságra van mindegyikünktől. Meg kell egyeznünk. Engem nem fog átverni senki. Elővigyázatossági rendszabályként mindenki tegye hátra a kezét. És lépjen hátra. Számolok. Egy. Kettő. Három. És most tárgyaljunk. Örökkétig itt fogunk strázsálni. Itt fogunk meggevedni erre a rohadt stukkerra bámulva. Talán kimehetnénk együtt. Nem rossz gondolat.
Valakinek le kéne akasztani a kulcsot. De kéne. Ez itt a kérdés. Talán én. Én megpróbálhatnám. Helyes. De kibiztosít engem arról, hogy amíg hátat fordítok, nem kapja föl Varadki a revolvert. Mi együtt, kollektív alapon. Na, ez nekem nem biztosíték. Hát leakasztatná úgy is, hogy nem fordít hátat. Hogyan? Kitekered. Ja, közben nézhet minket. Rendben. Megpróbálom. De figyelmeztetem önöket, figyelni fogok. Azt mondtam, senki sem mozduljon. Megvan. És most? Kinyitjuk a kaput, aztán úgy. Ezt is ki kell dolgozni előtt. Na! Rendben! Én számolok, mindenki lépjen hátra a kapu felé. Egyszerre. Rendben. Kezdhetem? Kezdheti. Rajta! Egy. Kettő. Három. Négy. Öt. 7, 8, 9, 10! Nyissa! Nekem sietnem kell dolgozni. Na, üljetek le! Nem értem, ez mire jó? Nem. Ülj le, légy szíves. Várnak. Ülj le. Ha te kéred, ülj már. Adj már a vége van. Nincs véged.